ez lenne itt a házunk. Cecén lakunk egy szép kis kertes házba, itt mutatok mindent, itt van végig a házunk, persze ott elől lakunk, így, nagyon jó, itt van a garázs, ott van leandaraim, bocs, azt nem látjátok. Figyeljetek, elrontottam, nem élő videók jönnek, mert még csak egy feliratkozó van, de ezzel a háttérrel kérlek benneteket, hogy tegyetek meg mindent abban az érdekben, hogy én és még ti is örülhessetek annak, hogy bemutatom a családomat. Lehet, hogy ezen a héten, vagy már a következő héten a nyaralásból jönnek az új videók, TikTok videók persze, attól függ, hogy mennyire lesz netem, mert nem szeretném azért, hogy ne legyen. Hát nagyon köszönöm, köszönök nektek mindent, sziasztok!